How unfortunate for you. Revelio. I know a Merlin trial when I see one. Revelio. That's that. Settled. Revelio. Revelio. Aloha more. Revelio. Hello, Mr. Semi. What can I do for you?
What do you have for sale? What can I help you with today? I hope to see you again sometime. Revelio. Revelio. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Lumos. Sort nem váltottam. Jó, hát nyilván. És hol a harmadik adag? Nem látom. Valahol biztos van. Ott van. Jó. Not so tricky after all, Merlin. Haladunk. Jó, nem az a cél, hogy mindent megcsináljunk úgysem, de azért Merlin próbák jól jönnek. Wonder who lives here. Mindjárt megtudjuk. Ott van. Aha. Tehát itt voltunk valahol a Merlin próbánál. Revelio. Revelio. Itt kapálgat a fiatal ember. Van, aki zsákban tartja a pénzét, ilyenen már meg se lepődünk.
something I was meant to pick up in town, but it completely slipped my mind. Revelio. Itt is van egy árus. I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery. Aha. Armadillo bile has gone up in price lately. Oh, here's a pleasant surprise. Úristen, micsoda. Hangokat vett ki. Itt két küldés van. Na, az biztos, hogy ott van egy ilyen lapos izé, amivel vele kell gurítani egy golyót valahonnan. Ami... lehet, hogy itt lesz fönt. Confringo. Na, csak megvan. Mellé nyúltam, van ilyen. Merlin himself would be proud. Na, amúgy Remigást kell. De az nem itt lesz valószínű. Jó, nyér is van. It's like a place right out of a storybook. Revelio. Ministry's good work. Igen, benne van a storybookban. I have a terrible curse where I can't live food or do work. Igen, mert azon a részen ott vannak dolgok. Oh, spout, oh, spout. I don't remember who came before him. Revelio. Ez miért van vajon itt? Ja, mert ott a láda. Aha, Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Ez csak egy nyél. Második szintű zár. Jó, na nézzük ezt a Hello, küldit. might you have time to help with an urgent delivery? You sound as if you could use some help. Oh yes, I could. Eddie Thistlewood's the name. A dear friend of mine in Feldcroft is at his wit's end due to the relentless attacks on his hamlet by Ranrock and his loyalists. I sent 2 crates of Chinese chomping cabbages to help, but they've gone missing. Good idea. Those cabbages are nothing to be trifled with. My thoughts precisely. You see, I know plants, and I believe the goblins will be so irritated by the onslaught of ferocious vegetation, they'll simply leave Feldcroft alone. I wonder if you might track the 2 crates down and deliver their contents to my friend Bernard Indiai. I simply can't leave my shop at present. Very well, sir. Jó, I meglátjuk, shall mit keep an eye tehetünk. out for 2 crates of Chinese chomping cabbages. Oh, thank you. I shall let Bernard know he might be receiving those cabbages after all. What do you have for Na sale? mutasd, mit árulsz.
I'm convinced that Feldcroft will be much safer with Chinese chomping cabbages defending them. Sounds like Feldcroft's in trouble. Perhaps I should try to help. Persze, Seems a pleasant segítünk. enough little place. Revelio. Revelio. Jóló. Kicsit azért néha megakad. Hű, mi van itt? Ja, itt már voltam, de egy Merlin próba kimaradt. Mindegy, majd erre jövünk még. Oda messze vagyunk. That crate of Chinese chomping cabbages is somewhere in this camp. If a beast can't outsmart me. You've come to the wrong place, child. Ez is erre jön. Megőrülök. Haven't a clue why there's such a fuss over poaching. There's enough beast flesh for everyone. Someone's going to regret. For his snoot. Én arra nem hatott. Nyomtam azt érdekező bűbájt. Marvelous strike! Let's see you survive that heat. Megint elkéstem a védekezéssel. Admirable strike! Miért van ennyi HP-juk? Avoiding us. Tricky little cake weapon. Nothing more than nothing. No. Stop thinking around like a... Revelio. Nem tudom, hogy a filmben elhangzott a Protego, mint olyan, vagy a könyvben. That's one crate in hand. I only need one more. Mi ez a Merlin próbás izé is itt van valahogy. Ezt majd megcsináljuk. És az? Alohomora. Ilyen madaram van? Nem. Másfajta. Every Revelio.
Jaj, a doxik, igen, arról már volt szó a könyvben. I know what that means. Merlin trial. Revelio. Reparo. Revelio. Hol van a többi? Itt van, Reparo. These Merlin trials won't get the best of me. Na. Még egy Merlin próba. Jó van. Úgy most elég sok minden meg lett. Igen, még egyszer bővült a tárolókapacitásunk. Úgyhogy most már alakulunk. Mekkora lett? 36. Na hát ez derék. Revelio. Jó. Arra van a következő. Na, itt van egy tábor mellettünk, amin lehet meg kéne küzdeni ezekkel a mocskokkal. Úgyis ott van valami állat befogva, majd kimentjük mindjárt. Legyünk állatvédők. Megint ez a köcsög. Ezt most elpusztítjuk. Na, így kell ezt. Ops. Miért futottak oda? Aha, persze. Természeti katasztrófa történt, nincs itt senki. Az a baj, ez a kiábrándító bűbáj, aminek nem tudom miért ez a magyar neve. Elég kiábrándító, hogy így működik. Azaz, Ficus Totalus. Azt is össze Ficus Totalus azzuk. Megvan. One less poacher in the wizarding world. Revelio. Van még? Nincs, jó. Mindjárt kiszabadítjuk az állatot. Megnézzük a ládákat. Na! Hasító rúna az, jó. Na, elő a... Jaj. Miért nyomkodom el? Na, így. Elő a táskával. Az alohomórát kéne megoldani, hogy ne kelljen mindig ugyanazt csinálni, vagy legalább lenne benne kihívás, hogy néha kicsit más, de mindig ugyanazt kell csinálni. Gyereki. Jaj, de jó. Ez jól bebágzott. Hurú! Ami magyarul elég hülye hangzik. Na. Azt mondja, ez két hím. Ez nőstény, hím, nőstény. Jó. Mindegy. Ami nem kell, úgyis eladjuk. Na. Akkor. Most itt vagyunk, ami nagyon messze van attól, mint ahova eredetileg tartottunk. Ja, hogy ott lopták el a káposztát, ahova a fő sztorim is szól. És oda kell elvinnem. Ja, mert Feldcroftba, hát akkor visszamegyek ide.
Akkor megcsinálom a másik küldit, és akkor utána megyünk Feldcroftba Sebastianhoz. Azt majd útközben még meglátjuk, hogy mit hoz a jövő. Hát nyilván a küldik azok hadd pörögjenek. Azt örömmel látom, hogy a Steam fedés az nem jelenik meg a streamben. What needs doing, needs doing. Is everything all right? If the Hamlet sent you here to talk to me about... I know what I have to do. It's No, not we've every got day a that now. girl has to put down her own troll. I should be allowed to work up to it. What do you mean, your own troll? I thought that's why you were here. Van egy I'm trollja? sorry. I suppose if you spend enough time with trolls, you forget your manners. I'm Alexandra. I didn't mean to be short with you. With Ranrock's lot seemingly everywhere, I thought the hamlet could use a bit more security. But my plan has gone awry. I apologized when he almost trampled half the hamlet yesterday. He just needs more time. But everyone wants him gone. They think it's mad, my training a troll. Impossible even. It certainly takes a lot of courage to try. I'll give you that. Thank you. Thank you for saying that. I wish others felt the same. But I suppose I understand why everyone's been so concerned. What made me think I could train him? I should have learned from Barnabas the Barmy. But he's my troll and my problem. I'll be honest. I'm afraid I won't be able to take care of him. He's stronger than any troll I've ever encountered. I wish I knew someone else who could do it. Ja. I'm not thrilled at the prospect, but Na I'll vajon consider ki it. lesz Oh, az? no. I didn't mean to suggest that you should do it. In fact, you should avoid the area just southwest of here. At least until I work up the courage to do what needs to be done. Trollidomítás. A Idomítsunk. troll on the loose near a hamlet. That could be devastating. Hát igen, valószínűleg veszélyes is. De Revelio. hát nem baj, egyszer érünk, essünk neki a trollnak. Lehet, hogy varázslataimat majd át kéne szabnom, még csak nem tudom, hogy csináljam pontosan. Nehéz ügy. Nem jó ez, hogy 4-et lehet csak kitenni, tehát azért jó lenne, hogyha, mit tudom én, egy 8-as. I take it you're Sure, Alexandra's Lana. friend. Ó, jaj. Revelio. Hát ez durva lesz. Van még valami? Oké. Finger. Leviosa. Confringo. Egyszer már sikerült pedig. Confringo. Leviosa. Nem így kéne? Na, felejtettem, hogy nem működik. Confringo. Stupid. Confringo. Leviosa. Hoppá. Confringo. Jaj, most mondok, mondtam, de nem baj, így is jó. Confringo.
Jól mondtam. Istenem. I feel awful for Alexandra. But the hamlet needed to be saved from the Vannak troll. macskák. Majd mindjárt fogunk macskát, csak megnézzük itt, hogy mi van még. Megöltük. Revelio. Oké. Aha. Hát sokat nem tudtam meg. Na, várjunk, hol voltak a macskák? Ott. Macskák. Ha minden jól megy, macskát fogunk. Működik. Ezt a modot a Nexus modról kitiltották. Nem tudom miért. Mostanában a Nexus mod az oldal, ez ilyen érdekes, hogy hiába működik egy mod, így fogják és így tiltogatják ki a oldalról. És hiába nem most kinek ártok azzal, ha a Hogwarts Legacy-ba fogdosok állatokat. Az annyi, hogy nem 3-szor meg 4-szer kell F1 nyomni, hanem egyszer. Ennyi a mod egyébként. Körülbelül. Meg talán a hatótávja nagyobb, de ez sem 100%. Jaj, ez megint valami pókizé. Jaj, meg itt van ősi mágia is. Ezt lehet meg kéne néznünk. Na. Az igen. Lány, lány, lány. Fiú. Egy fiú, 3 lány macska. Jó, mondjuk a valóságban is általában úgy van, hogy több nőstény van egy kandúrral, de hát jó van. Itt van. Ott van. Tudod, kit jezges. Na, adottságok. Van amúgy 2 pontunk. Nézzük már meg, mi van itt. Ez sem rossz. Ezt nem akarom egyenlőre, mert ezt tudom, hogy annól megszívtam, hogy mindig az ellenség karjaiba ugrottam vele véletlenül, és a saját bénazásom elkerülése véget nem erőltetjük. Na, innen mi az, amit elsősorban használunk? Mondjuk ez. Jó, de ez csak kicsi célpontokra működik megint, úgyhogy ezek jók, csak kis célpontra. Ezt meg ugye fejlesztettük. Sötét, varázslat. Ez mit tud? Ja, ez a 3 szuperátok.
Az nem érdekes egyelőre, amúgy se tanultuk meg. Ez a lassító átok. Mondjuk az nekem kint van. Úgyhogy azt esetleg megtanulhatjuk. Ez is kint van. Flip and all. Jó, a lopakodás megvan, szükségszobája, ja igen. Hogy használjunk-e állatokat. A kínai kafogó káposzta is elég ütős például. Maxima. Megtöri a pajzsokat. Lehet, hogy ilyen csápfüvet sokat kéne magamnál hordani. Mert ez a pajzstörő képesség, ez jól jöhet. Jó, oké, taktikázunk, meglátjuk, hogy mi válik be egyébként is, mert mondjuk pont csápfüvem nincs. Ha majd ültetünk, az lehet vennem kell külön magokat. Biztos vagyok benne, hogy itt rám fog agrózni valami pókica mindjárt. Ó, így legyen, hogy sem halottul. Azt a... Az ott fönt van. Itt van valami ráadásul. Hűha. Nem tudom meghúzni semmit. Nem tudok csinálni vele. Oké. Na az biztos, hogy ott belül van még. Ja, de itt nem tudok fölmenni. Itt ki tudok mászni, igen. Akkor lehet repülnöm kell majd. Mert nem tudom, hogy hol lehet oda bejutni. Erre mentem eredetileg, igen. Ja, lehet, hogy itt kellene fölmásznom, aha. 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 Ja, és erre már nem jönnek pókok, jó? Vagy igen? Csak ugye nem látom, mert belül vagyok. Nem, most nem látok pókokat. Ezek itt fénylenek is amúgy valamennyire, csak nem tudom, hogy lökni kell, akkor az sem lehet. Hát az várható volt, hogy azzal nem megy. Ja, meg itt van egy lyuk, lehet, hogy valamit még hozni kell előbb ide, hogy ez működjön. Jó, nem tudom mi ez a mechanizmus, de legalább fogtunk magukat, macskákat. Na. Még nem spanoltak újra. Egyébként visszajönnek egy idő után, azt hiszem. Ebben sem vagyok biztos teljesen. De hát ez van. Na, mi van még itt környéken? Ott egy Merlin Trial, amit lehet, hogy a inventor növelés céljából még érdemes lenne megcsinálni. Hát ha már itt vagyunk, csak most nem gyalogolunk, hanem... Így. Az a baj, a nagyobb állatokra szerintem az Arresto Momentum se hat. És hát ugye vannak olyan állatok, amiket nehéz lesz fogni. Hát ez nem a farkasra gondolok. De ott valami állatlelőhely van. Itt meg farkasok vannak.
Jó, használjuk a májvát, és szerintem ezen kell itt végigugrándoznom majd. Csak valószínűleg a másik végéről? Igen. Jó, eddig. That's that. Settled. Hát eddig ez volt a legkönnyebb. Lehetne egy kicsit változatosabb ez a Merlin Trial, bár így is elég sokfélét kitaláltak, szóval azért nem panaszkodom. Ahhoz képest, hogy hát mondjuk jó, lehet, hogy tényleg jót tett volna a játéknak, ha elhalasztják. Mert már azért is siettek a megjelenésével, mert hogy nagyon elcsúsztak. Ugrándozik valami. Mi ugrándozik? Olyan kis golymók lesz, vagy mi a neve annak? Wonder if I'm safe to explore in there. There. I'm not going to hurt you. Jó, fogjak még? Hát fogok még egyet. Aztán egyelőre elég lesz, azt tudom mennyi hely maradt a táskában, az a baj nem végtelen. Vissza kell majd mennünk a szükség szobájába, vagy nem, a városba, mert úgyis... mit akartam? No, már elfelejtettem, mit akartam. Ja, még van helyem úgy. Még több golymók. 3 különböző színben ráadásul. Mennyi állatot befogtam, azt rohadt. Revelio. Na, itt a Dél család kriptája. Nem vagyok benne biztos, hogy nekem itt kéne lennem, de jó. Hát kalandozzunk, hát szerék is azt csinálták, vagyis hát mondjuk nem egészen így. Revelio. De fogadjuk el, hogy régen szabadabban mászkáltak a diákok. Mondjuk konkrétan Mr. Moon ajánlotta, hogy éjjel nyugodtan mászkáljak, mert segítsek neki. Tehát most ahhoz képest azért az elég laza. Klasszikus varázsló kalap, ami elvileg semmivel se rosszabb, mint a mostani. Akkor vegyük föl. Egyébként szerintem ez jobban is áll nekünk. Na, nézzük már ezt a... Jézus, mennyi nyél van. Marad továbbra is ez jó az a nyél. Na, ez a kalap, ez legalább jól néz ki. És akkor ugye onnan jöttem. Arra megyek, akkor itt ezt berobbantjuk. Oha, ott van olyan izé. Ja, de hogy ez is arra vezetett volna. Csak ez ilyen kerülő út. És akkor arra egyenesen, vagy erre oldalra. Lumos. Lumos. Ajaj. Jaj, de jó. Már úgyis kezdek belejönni a trollokkal való folyamatos küzdelembe. Így az a baj, az ősi mágiám is nagyon gyér. Hú, de gyorsan nyomta. Nem így kéne védekeznem ellene.
Nem stupifájolsz vissza? Istenem. Na végre. Jó. Hát ezt legyőztük. Jó, majd azonosítunk is, úgyis akkor bemegyünk az ügység szobájába is. Rebellion. Jézusom! Rebellion. Ezek a pókok most elhozták a frászt. Végigfutott a hideg a hátamon. Á, Istenem, az a sziklák. Bokrokat is tudok idézni. Csodálatos. Bokor receptet találtam. Rebellion. Attól félek, hogy még valami nagyon veszélyes pókkal is összefutok. Ja nem, ez már a kijárat. Ja, itt mentem le, aha. Ja, ott volt a cucc. Jó, hát akkor igazából bejártuk az egészet. Jó, nem tudom, hogy ez a kripta, ez mi akar lenni pontosan, de... Oké. Úgy néz ki, a pókkal csak a frászt akarták rám hozni. Itt más már nincsen. Itt mi van? Murmánc. Ja, a macska. Jó. Murmánc. Istenem. Hogy lehet így elnevezni valamit? Murmánc. De mondanom se kell, hogy nem ez a neve amúgy angolul. Csak magyarul lett ez a neve. Rengeteg minden van amúgy a Harry Potter könyvekben, ami úgy van elnevezve magyarul, hogy az ember rosszul van tőle, ha belegondol körülbelül. I'm not sure how I'd fare in a little place like this. It's done, Alexandra. I took care of him. My troll? What? Oh, I don't know what to say. Thank you. I wish things could have turned out differently for him. There wasn't much you could have done. He was beyond training. Tried to kill me the entire time. Goodness. I'm glad you're all right. You're very brave. People Igen, in the a trollok hamlet had valahogy nem already szeretik crafted a túlságosan az moniker for embereket. whoever eventually defeated that troll. It was troll something or other. Trollsuttogó. Nem, trollvedő. Vanquisher? Yes, that was it. I suppose it's your title now. I need some time on my own. But Nem truly, biztos, hogy ez a thank legjobb, you de for what jó. you did. Trollverő. Rebellion. The Troll Vanquisher. Suppose I did earn the title. Hát amennyi trollal megküzdöttem, ki is érdemeltem, igen. Kicsit sok volt.
Na, volt még egy ja, az kívül van. Ja, Istenem, hogy minden objektum van itt, amivel el lehessen akadni. Szeszélyes varázslókalap. Na, ez jobb, mint amin van. Wow! Hát mondjuk ez Garlic professzorra való körülbelül, de... Ja, az azonosítatlan cucc. Jó, na, nézzük. Most már pénzben jól állok, viszont állatom is rengeteg van. Itt el van mentve a teleport, meg itt is. És ugye mi most ide tartunk, amit valószínűleg úgy kellene, hogy akkor majd ide teleportálunk, és innen megyünk tovább. Errefelé. Ezen az úton. De előtte Roxmorts. És akkor először is... Nem. Először a Roxford. Ugye azonosítsuk... Azonosítjuk először a tárgyainkat, meg azt a két madarat, ami fajtán még nem volt, azt kiengedjük, egy nőstényt, meg egy hímet. Dick thinks you should be proud of all the potions you've Na brewed. szóval... Hajha, mind a kettő jobb, mint amin van, és nem az itt nyomtam meg, hanem az út valamiért, nem tudom. Mondjuk már egymás mellett van valószínűleg azért. Nem ez volt az. A ruhák közt, ez igen, na nézzük. Most ez lesz rajtunk akkor. Meg mi volt a másik, ami jobb volt, mint amin van? Nem ez. Kalap volt megint? Nem, valamit jelzett. Kettőt nyitottam, két tárgyat néztem meg. Ja nem, a sál. Ez. Csak hát a sálakat én nem szeretem nagyon, úgyhogy... Ha? Mi? Ilyen is van. Az lenne jobb, ha ilyen kis szolidabb nyakláncszerűséget lehetne. Amúgy ez egész pofás. Jaj. A seprőm is csak első szintű. Vagyis hát csak egy fejlesztés van benne. Jó, menjünk be a viváriumba. Amúgy FPS-sel most jobban bírom, mint eddig. Ó, sziasztok! Vannak a cuki kis állatkáim. Na mi kell nekünk? Ja, a management. Ja, izém sincs, a békám sincs szabadon még. Azt mondja, hogy van 3 nőstény, meg egy hím. Menjen. Ez. Meg egy hím. Ebből meg sajnos 2 hím van. Egyenlőre kirakjuk a limitje elérve. Mi van már ilyen? Ja nem, 4 faj. 4 faj fér csak el. Na ne hülyéskedjünk már. Ezt miért kellett limitálni? Ó, macskát pedig akarnék. Nem ezt akarom, akkor... Everything's all right now. Akkor azt mondja, hogy a hímoroszlán az megy, meg akkor hozzá egy nőstény, az kell mindenképp. És akkor melyik ezek közül, ami a legkevésbé fontos talán? Nosztallang. Nem tudom melyiknek a szőre vagy bundája az, ami kevésbé kell a fejlesztésekhez. Mindegy, egyelőre így marad. Hát csak lehet majd bővíteni valahogy. Ez szemétség lenne, ha nem. Jaj, csápfű, csápfű. Az van magom is elvileg, vagy mi. Nem tudom, miért nem lehet több állatot tartani, ez olyan szemétség.
Egyébként, ha már itt tartunk, nosztallang az kell, furkász kéne, de azon nincs. Varangy az kell szintén. Deke hasn't seen Nem this mondod, hogy many minden plants is here before. kéne. Az sok lesz. Az a 4 félét tarthatok, az ugye eléggé... Van. Van mérges csápfüvem. Meghajtó fűszára. Ez csak egy mérges csápfű lett így. Idézek még egy nagyot? Jó, jelenleg mindenből vettünk. Csak a mérges csápfűből van kevés. Mert elhasználtam a múltkor csatában. Jó, tudok-e vajon idézni? Még egy nagy tárolót. Nézzük így. Nagy kell, ugye? Ez csak nagyban nő meg a csápfű, mondjuk ezt nem tudom most így hirtelen. Most tegyünk rá egy nagy palántázó asztalt így, és akkor... Közepes. A mérges csápfű az nagyban megy mindenképp, jó? Hát annak sok idő, nem fogok negyed órát várni, az biztos. Na, de legalább haladunk, akkor oxmorcozunk egyet. Eladjuk a pár állatunkat, hogy legyen helyünk. Majd kell úgyis egzotikus állatokat is gyűjteni, hát... Hogy nem, mindenképpen szeretnék egy szarvút, tesztrált, hipogriffet, az ilyeneket kéne. Meg szaporítani kéne őket. No. Meglátjuk, hogy itt miket lehet venni. New batch of toadhide. Hát amúgy az alapokat lehet venni. Hurú, bökláncszarv, hipogriftól, furkáször, hurmánc, golymok. You could never go wrong with those. Good choice, I'd say. Jó. You could never go wrong with those. Good choice, I'd say. Hát reméljük, hogy lesz új árukészlete. Egyelőre akkor, amit kellett, azt 120-at ad egy állatért. Hát, az nem sok. Sok pénzt elcsesztünk most, de nem baj, nyersanyagok miatt jó. Kis aranyosak. Na, ő nincs még, ő kéne, ő tök aranyos. Na, jó, akkor ez megvan, akkor azt beszéltük, hogy, vagy hát én beszéltem, hogy világtérkép. Most még nem vásárolok recepteket, mert most megint sikerült elköltenem rengeteg pénzt, hanem akkor ide ugrunk. Na hát ma a harcok is egész tűrhetően mennek szerintem, de majd ezt meglátjuk. Jó. Revelia. Mi hova kerültem? Confringo.
Revelio. Hát elég kiábrándító ez a kiábrándító bűbáj egyébként. Itt van. Na mi ez? Még egy kihívás teljesült. Tök jó. Jó, hát intézzük el őket valahogy. Revelio. Focus totalis. Revelio. Ez az, Ficus totalis. Petri vagy nem Petri, de Ficus totalis, az biztos. Hey, nem akar működni? Show yourself! Miért nem akart működni? Ficus totalis. Is that you? Atripicus totalis! Az, hogy szúrt ki. Atripicus totalis! So... Confringo. Ez mi volt? Ez mi volt? Did you hear that? I'll make you wish you were Hangot back akkor adja ki a gépem, amikor valami hardware lecsatlakozik, vagy be. Revelio. Azok ott. You'll have to fight eventually. Revelio. Confringo. Ja? Revelio. Azt még nem aktiváltam, bocsánat. Jolo. Oké. What do you have in store for me this time? I've raided Brockborough more times than I can. Revelio. Confringo. Revelio. Van még? Confringo. Na. Ó, Istenem. Revelio. Confringo. Na Merlin végül. himself would be proud. Elakadt a fa csúcsában a varázslat. Mondjuk robbantó mágiának le kellett volna robbantani a fa Revelio. tetejét, de nem baj, a fa csúcsát.
Revelio. Na, hold kristály. Na, de nem is ide akartam én elsősorban jönni, ezek csak így útba estek. Hú, itt is van ősi mágia. Lelőhely. Jobb lenne az ősi mágia, kicsit többet sebezne, de most nem az az elsődleges cél. Itt is van Merlin próba is. Hát ez sokáig fog tartani így, hogy eljussunk valahova. Jó, nem baj, ezt a Merlin próbát meg megcsináljuk, azt oda megyünk Sebastianhoz, akkor nekiállunk annak a küldinek. Hé, hova mész? Nem nyomtam le felét. Ja, megvan a maximum magasság, amin repülhetek. Ezt jó tudni. Ja, az egy bagoly volt. Jaj, ez megint a golyós. Ezt gondolom ott fönn is vannak golyók, csak be vannak oda zárva, vagy? Az igen. Keresztülugrottam a szikrán, hát a bug mindenhol van. Oké. Ott van fönn még egy harmadik, na de ott hol vannak a golyók? Ott. Rebellion. Az valami küldetés lenne? Amúgy csak még nem vettem fel. Ez úgy fura nekem, itt kell hagyni feküdni valakit. Él vagy halott, vagy akármi, azt nem is tudjuk. Úgy. Jó. Rebellion. Megvan a Merlin triál. Aktiváljunk egy teleportot útközben. Ott is vannak olyan ballonok. A távolban. Ott oldalt. Még ősi mágia lelőhely is van, ez jó. Rebellion. Jó, csak nem ezt akartam nyomni, hanem térképet. Így, aha. Ősi mágia, Merlin próba, jó, most nem... Most ezt hagyjuk. Itt is van egy izéja, meg ide szól a mellék küldi. Ez mi ez? Felföldi felfedező köpenye. Hát annyira nem
mozgat. Ja, tényleg itt vannak ezek a ballonok. Ó, te. Az irányítás amúgy néha tényleg nagyon katasztrofális. Jó. How nice of you to stop by. Hűha, itt van valami The area's still clear. komolyan remény. What's that? Where did you go, coward? Totalis. Revelio. Rockwood kastély. Van egy olyan érzésem, hogy ide még nem kéne bemennem, mert Rockwood az ilyen nagyon boss kategória. Nem baj. Csináljuk akkor a fő küldit, de előbb menjünk akkor oda a teleporthoz. Aha, ide. Revelio. Jó. Igen. Szerintem ezt láttuk az emlékben. Körülnézek, hát ha van itt is izé. Mi az? Demigeist. Most meg nem mondom megint a magyar nevét, mert mindig angolul jut eszembe, nem tudom miért. Mert Alohomóra 2-es már meg kéne tanulni, tényleg. An intruder! Revelio. Na jó, most már elfelejtettem, melyik házat szkenneltem le. Egyikbe se látok Demigeistot. Revelio. Így se, csak ládák vannak. Az meg annyira most nem izgat. Megvárjuk Sebestyént. Szia You made it. Sebestyén. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her.
Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Revelio. This way. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. Jó, nézzük meg a hugát. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. Nem is ő csinálta, hanem a nagybátyja. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts. But I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home. It's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. Revelio. Hát igen. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. I'm so sorry. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves any time soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable
and stay out of the Loyalists' way. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. Ez See hülyeség. how Sebastian's faring. Tehát most ha haldoklik Anne, akkor mi kárt tehet azzal, hogy megpróbál találni egy megoldást arra, hogy meggyógyítsa? Itt kéne lennie. Ja, ott van. Jó, volt itt egy láda is. Hoppá. Csak egy talár. Ja. Why will he not listen to me? Gyere ide. She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. De amúgy ez tényleg egy olyan dolog, hogy miért kell elvenni a reményt. Tehát, hogy nyilván Anne is beletörődött valamilyen szint, hogy meg fog halni, meg ő is, de nem lehet úgy leélni hátralevő életét, hogy azt mondja, hogy biztos, hogy tehát, hogy lehetetlen, hogy valami megoldás legyen. Tényleg túllépte a határt. És miért lett volna baj, ha azt a fügét ott hagyja? He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Segítünk el, megoldjuk valahogy. És hát nem tudom, hogy lehet-e rajt segíteni, de... Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. Jó van, Sebastian. To dig through this rubble. Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. We must better things than this so-called patrol. Jó lenne, tovább kimaradna jelölve pirossal az enemi. I've never seen a sword like it. Örülök, hogy csak így kiszúrnak. Én ezt akartam. Megír. Most is nyomtam. Nem, Protego. Elpazarlom az összes gyógyítalomat.
I won't rest. You've made your last mistake. Na, I won't rest. Such arrogance. This is happening. Someone's here. I'll bury you in the deepest vault. Why can't I hit you? I'm easily diverted. A miss! Do you think this is funny? Was that your best? Not quite. Do your spells glance off at me? I confess, that was a bit more than I'd bargained for. I tried to warn you. na, kis mocsok. Jó, hát majdnem az elhasznált főzetet mindet vissza is szereztük. Lehet, hogy ilyen küldetés csinálás nélkül a területmaxolást majd csinálom streamen kívül is. Mit szeretnél, Sebastian? Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone would be hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Nem ezt akartam. De van egy olyan ötletem, hogy... Ugye most ez az alap skill sorunk. Rebegés, rántás. Mindegyik rövid ideig hat. Csak azon gondolkodtam, hogy mi lenne, hogyha... Ide tenném a lefegyverzőt. De nem, mert ez így kell, ezt mindenképp így kell. Tudok mit csinálni. Na. I've heard that goblin dig sites like these are popping up Rebellion. everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists.
Nem tudom, hogy pontosan milyen nyomokat kell keresni. Whose home was this? Revelio. Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Worth taking a closer look at the house itself. Aha. És egy kút. This well looks familiar. Ja, ez volt az a kút, ahol... Sebastian, I've seen this before. The house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Revelio. Ez az a ház. Confringo. Accio. Revelio. Sebastian, over here. Do you think this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor. Hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It all has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it? When you put it like that. The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Revelio. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Revelio. Only one way to find out. Ajha, most pince. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Journal entry of Isadora's. I should hold on to this. De ott még van egy másik fele is a teremnek, nem? Vagy oda nem lehet bemenni valahogy? Fedezd fel a pincét.
Így. Lumos, you're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. I know it sounds strange. Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be floored. We can, but perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Na jó, akkor ez a kripta, amitről ugye csak Ominis tud. Ez lehet, hogy Izidórának volt a sajátos kis terme, nem? Why would the door lead us here? Sebastian, look. Hűha. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Ki van nyitva. Let's have a look. Jó. Jó, ezt szerintem így nem használható sok mindenre. A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Másd, hogy Sebastian nem olyan, mint már foly. Sebastian rendes, meg megbízható. Bár nem tudom hosszú távon mennyire bízhatok benne, de mindegy, én segítek a hugán, ő segít nekem, ennyi. Már ha tudok segíteni a hugán, persze, nem biztos, hogy azt lehet egyáltalán, de se baj. Lehet, hogy ide se kellett volna kimennem most. Meet me near the ruins of Falbutton Castle. After dark. Do not tell anyone. Hűha, ez egy randi? Jó, nézzük, mi van itt. Aha. Az ellopott káposzták, a holdas ember. Jaj, az ellopott káposztákat nem csináltam meg, azt jelölöm ki akkor most, azt még megcsináljuk, az biztos. Holdas ember, nézzük mennyi oldal van most, mert elfelejtettem. 7. Ja, még egy kéne valahogy. Csak most egyet se találtam sehol, ahol kellett volna. Térképet akartam nézni, igen.
Világ. Ja, ott kell találkoznom vele, egyre durvább helyekre visznek minket. Egy tolvaj az éjszakában. Durva egyébként, hogy mennyi küldi, meg mennyi minden jelenik meg folyamat. Igazából egyfolytában van mit csinálni benn. És a maga módján azért érdekes is. Jó, ezek a kis miniküldik annyira nem, mert most jó, persze egy trollal akarta megvédeni a falut, végülis egy érdekes kis mini-sztori, és akkor ehhez tartozik hozzá az, hogy meg kell tállítanom a trollt. Jó, oké. De nem kifejezetten csúcs. És kesztyű. I can see why Feldcroft needs... Ranrock's loyalists are hiding out near Feldcroft. They must have the other crate of Chinese chumping cabbages. Revelia. Egy nagyot ugrottam, de hál' Istennek nem mi csapott ki a... That's all of the crates of Chinese chumping cabbages. I'd better go and see Mr. Thistlewood's friend in Feldcroft. Ősi mágia fókusz. Lehet ezeket kéne belerakni a cuccaimba, hogy hasítson az ősi mágiám. Nem tudom, van értelme itt most már így legyőzni őket. Egyet elhasználunk. I know I heard something that time. Azaz, menjetek csak. Na. Na, ez az. Revelia. Jó, itt már semmi nincs. Hát ez gyors volt. Na, megvannak a káposzták. És amennyi minden van. Azért mondom, a területmaxolást azt lehet streamen kívül csinálom meg, mert szerintem hülyét is fogtok kapni, hogyha... Ja, hát persze ide kellett leszállítanom is a káposztákat. Hello there. Már most milyen jó repül a sepül, azt mi lesz még két fejlesztés után? Hello, Mr. Ndai. Eddie Thistlewood sent me. Yes, he told me to expect you. Do you have the Chinese chomping cabbages? Persze, hogy elhoztam. I have them right here. Marvelous. This will go a long way towards protecting the hamlet from Ranrock's loyalists. The same foul curs who, I'm willing to guess, intercepted them in the first place, along with Rookwood's lot. Feldcroft owes a debt of gratitude to you and Eddie. Thank you for your help. Na, mit árulsz? Mutasd meg, inkább adjál akkor kedvezményt, vagy nem tudom. At last, some reinforcements. Na, mit van? Hopefully this is enough to thwart the goblins. A pleasure doing business with you. Jó, én is örülök természetesen. Na. Erre az eladásra lehetett volna egy kicsit jobb mechanikát kifejleszteni, de... mindegy, a célnak megfelel. Now, if you like what you bought, be sure to come in and see me again. Ezeket bevásárolom, mert ez a ruhához kell, és nem fogok én ott annyi állatot etetni folyamat meg. Majd automat etetőt mondjuk, ha megveszem, az más lesz. Jó, ez megvan. Még egy demigeist kéne szereznünk, csak az a baj, nem tudom, hol találok. Az a baj, itt nem tudom, hogy már megtaláltam-e, ami volt, de nem baj, itt van egy mellékküldi. Aranyat lehet érte kapni, hát végül is a pénz kell. Aztán majd tényleg streamen kívül nekiállok kicsit a területet maxolgatni, eddig a vonalig legalábbis ott föntről, és akkor a Merlin próbákat megcsinálom, meg pillangós láda, meg mit tudom én, állatokat gyűjtögetek. Jó lenne bővíteni valahogy a szükségszobáját, hogy több állatom lehessen, mert ez így egy kicsit vérszegényke sajnos.
Mert nem az a gond, hogy többféle állat nem lehet, mert nem értem, miért csak egyféle lehet. Ó, itt vannak izék, amit szét kell durrantani, az jó. Az a teleport, ilyen. Külditad. Ide be tudok törni a ládáért. Hát jó, van, szerezzük meg. És már az egy demigást akkor is megszerzem, ha a fene-fenét teszik is. Hány kört menjek még? Első körnél nem mozdult meg, nem? Vagy csak én nem láttam. Van ilyen, hogy bágos és első körben nem mozdul meg, csak a másodiknál. Rebellion. Sötét gyógynövénykutató kalap. Mármint a gyógynövénykutató sötét, vagy a kalap, mert az sem mindegy. Hát itt nincs demigász, az biztos. Itt is csak egy láda van. Ahol egy stílusos cilinder van. Jó, vállaljuk be. Pardon me, sir. Come to stare at the fool, have you? There's poor Ig Haggerty, robbed by his own sister. She's robbed almost everyone now. So, who's the fool? I'm not sure I know what you're talking about. Then you're the only one who doesn't know about Catherine running off with that thief, Victor Rookwood and his lot. Good riddance, I said. Never thought she'd return to steal from me. Us. But I just know it was her. I want her caught and sent to Azkaban for stealing a prize family heirloom. Sister or no. What exactly was the family heirloom that the thief stole? A necklace. Belonged to the first of the Haggerty women. Hundreds of years old. So much history. She'll likely pawn it. Jó, I could keep an eye out megkeressük. for the thief, sir. You? Nothing to be done by the likes of us. This is a job for the fine officer Singer, or some such authority. Besides, the thief, my sister, only strikes at night. Coward. Long past your bedtime. Most is éjjel van. What do you have for sale? Na, mit árulsz? Now that it's night, I ought to look into this thievery business for Mr. Haggerty. Thank you for your patronage. Jó, hát ezzel megint rengeteg pénzt elcseszek, de ez megéri, ez a befektetés. Phoenix-tól hozta. Thank you for your patronage. Jó sok pénzt Glad you were elcsesztem, able to de stop by. tolvaj az éjszakában. Revelio. Keressek bizonyítékot a helyszínen. Hát nem tudom, milyen bizonyítékot kellene itt találni. A pile of gold. I must be on the right track. It looks as if the thief took more than they could carry. Erre. Várjunk csak, mi lehet? Már tudom, mi az. Ha az, amire gondolok, akkor kell. Rebellion. Akkor tudom, mi az. Ti is tudjátok? Revelio. Ez mi? Hamukúszó tojások. Azt sem tudom, mi az a hamukúszó, de... More gold. I must be getting closer. Jaj, ne. You have that mushroom stew like what my mother used to make. Revelio. Heads of lettuce those mushrooms were. Hogyan kéne ezt megoldani? Itt is vannak, igen. Let's
Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Jó, most nem próbálunk. What does it tell us? Jó. Csak hát lehet, hogy a útvonalat meg kell tisztítani, mert lehet, hogy visszafelé, ha jövök. Már ha kell visszafelé jönni, lehet, hogy itt nagyobb bajok is lesznek. Itt van egy barlang is. Jó, majd mindent felderítek. Jó az irány. Erre van. Jó, hogy megnöveltem a revellió hatótávomat, mert nem oddal, hanem skill-lel. Van egy passzív skill, ugye, ami növeli. I should investigate. Revelio. Milyen messze megy még? Nem is baj, ha láthatatlan vagyok. Vagyis hát csak kiábrándítva vagyok, nem vagyok láthatatlan, de... Azt hiszem, hogy nem látnak olyan jól. Enjoy suffering, do you? Most melyik irány? Mert oda a táborba is mutatott. Itt van. A Niffler. It wasn't Catherine Haggerty after all. Hol van a kis nyiflerke? Furkász. Ez tök jó elnevez. Ott van a furkász, ott. That must be the Haggerty family heirloom. I wonder how Mr. Haggerty will take this news. His sister wasn't the thief and his heirloom's coming home. Van egy furkászom, van egy furkászom. Rebellion. Már akartam úgyis szerezni. Jelzi, hogy élőhely. Egyébként ez furkász élőhely? Vagy csak simán élőhely és... Aha, furkász élőhely. Tök jó. Mert ide majd még jövünk vadászni, ha majd leszpanolnak. De most csak egy volt itt nyilván, hogy a tolvajt elkaphassam. De ez tetszett. Abandoned long ago, no Egy doubt. kicsit messze volt. De attól függetlenül aggodalomra adhatok ott, Looks hogy rather a dark in there. testvére Never stopped me before. Rockwoodnak dolgozik. I have some good news, Mr. Haggerty. I unmasked your thief. Nothing to unmask, was there? We all know that the thief was my sister, Catherine. Actually, sir, the thief was a Niffler. A what? You know, small, furry, pilfering. I followed it to its lair. Catelyn was the only one who knew how to get into our homes, where to find our treasures. But, I suppose, mangy little blighter. Well, if you found the Niffler's lair, as you say, you must have found my heirloom. As a matter of fact, I did. Thank you. You don't know how much this means to me. Catherine's a disappointment for certain, but I never wanted to believe she was behind this. Now, thanks to you, I won't have to.
What a strange world we live in. Suppose they can't send a Niffler to Azkaban. Furkászos masz. At least I got my heirloom back. Van egy furkászom, de jó. Most már aztán furkázhatunk. De akkor is kellene még egy izé. Várjunk csak, Figmit is tanít. Az asztronómia szár. Műbájtanterem, sötét varázslatok. Fig professzor tanterme, ez kell. Ott van egy szobor, arra emlékszem, mert azt láttam minden alkalommal, amikor ott jártunk. Mondjuk lehet, hogy ez valami küldit is elindít, hogy oda megyek, de nem baj. Kell egy szobor, hogy le tudjam adni végre, hogy meg tudjam tanulni végre a Alohomóra második szintjét. Aztán utána meg kell tanulnom a harmadikat is, de hát most mindegy, egyszerre csak egy... Hoppá! Egyszer csak egy dolog. Aha! Ott is van. Nem úgy néz ki, most itt nincs. Semi-flash hold, yeah! Vér van árnyékában. Jó, azt majd meg lesz. Nézzük ezt először. Most gyorsodozunk itt a kastélyban is szerintem. Oda. Király. Zseniális, zseniális. Annyi küldi van, annyi mindent meg lehet tanulni, annyi mindent csinálni. Egyedül, amit nagyon elrontottak, az ugye a sötét. How offensive. Next. Fine, a genius. Happy Possibly. Now? But I'll allow your limp vocabulary. This disillusionment charm is superb. I'm stealthy as a demigod. Hello, Mr. Moon. Oh, greetings! Any luck removing some more of those demigods? Egyedül ezeket a tiltott bűbályokat rontották el, hogy ilyen könnyen megtanulhatóak a játékban. Mármint úgy könnyen, hogy én nekem még nincs meg, de tudom, hogy könnyen megtanulhatóak. Tehát. És lehet használni harcban is őket, mint láttátok, még skill is van hozzá, szóval... I actually have some moons for you. Oh, my mind feels lighter already knowing those statues are gone. I did promise to show you how to improve casting Alohomora once you'd brought me enough moons. Oh, with that knowledge, you'll be able to break open even stronger locks. However, we don't yet know who's behind these statues. Still plenty of the foul things lying in wait to torture me. Oh... If you bring me more moons, I'll show you how to cast the most powerful form of Alohomora known to wizard kind. At least known to me. Keep looking for those moons. You'll save my sanity and we may get to the bottom of whoever's behind all of this. Ott egy zár. Így van, ez már Alohomora 2. Látjátok, ez már teljesen más mechanika. Azért kellett hozzá külön mágia. Viccelek, ugyanaz. Irónia akart lenni. Ez a bajom a Alohomorával. Ezért szerettem volna a moddal kiiktatni. Na nézzük itt. Hát, ha lesz valami értelmetes. Valószínűleg most már nagyon sok szobrot kell összeszedni a Alohomora 3-hoz, de nem baj, mert a 2-es sem már azért szerintem majdnem mindent ki tudok nyitni. Navigátorsár. Egyre rosszabb cuccok vannak, komolyan. Ez is 2-es, ez is. Jó, mindegy, most nem állok neki feltörögetni itt a dolgokat, hanem
Nézzük meg, hogy mennyi hold kell a következőhöz. 13. Vérvonal árnyékában asztronómia óra. És találkozni kell Natival Falbarton kastélynál. És Wingardium Leviosa. Hát azt már tudom. Nati. Mit akar Nati? Mindegy. Majd megtudjuk, mit akar Nati. Egyelőre akkor most mára szerintem ennyi. Lehet, hogy bennmaradok és nekiállok akkor területet maxolni. Majd. De azért mentsünk egyet, az a biztos. Hát szerintem amúgy jól sikerült játék, nem tudom miért nem szeretik sokan. Minden esetre nektek köszönöm a figyelmet. Holnap délután betervezett stream. Ugye vasárnap délután 4-re van az a fix időpontunk, illetve vissza lehet nézni a YouTube csatornámon az összes adást, akit érdekel. Úgyhogy köszönöm a figyelmeteket. Sziasztok!